Ez a dal egy kicsit közhelyes lesz, már most sajnálom. Ha akarod, húzd le egy kör felessel, majd együtt számlázom. De néha megegsi, hogy a hangulat folytja a fejben a gondolat, és a csöpögéstől sem kímélem magamat. Mert a vállamon a csalódás, ez a rendezetlen adósság. Ez az, amihez nem kell pecsét, ez az, amit áfa nélkül is számolhatsz. Ez az, amihez nem kell végzettség. Ez vagy te és én a legvégén. Ez a dal egy kicsit közhelyes lesz, komolyan sajnálom. Mint a zsebemben lapuló 10 000-es, amit mindig felváltok. De ez a dal csak egy mirelit tészta, nyújtom ameddig lehet. Másnap már az íze más, de jól esik minden szelet. Fontos a láthatóság, ha a nyakadon a hatóság. Ez az, amihez nem kell pecsét, ez az, amit áfa nélkül is számolhatsz. Ez az, amihez nem kell végzettség. Ez vagy te és én a legvégén. Legvégén. Megint ez van, vasárnap este, hideg a bőröm, jeges a testem. Tudom a dolgom, hozom a cuccom, tuti, hogy én megvoltam. Vagyok az egyetlen, jó nagy a szívem, ebben a méretben párja nincsen. Leszek egy hétre, angyal vagy szajha, szerelem ringas lelkiisméletalom, ezt tök jó magam hallgatom. Múlnak az évek, kihagyom azt, amit mások megélnek. Ringas lelkiisméletalom, már megint ezt dúdolgatom. Leszek-e még? Lehetek szép, csak magam adom. Ezúttal mégse gyűlöllek hétfőn, asztalt foglaltam, szeparék hétfő. Illően kedden, szeretve lettem, munkába szerdán, taxi van minden. Pilóta sátán, csütörtök éjjel, hogy volt a péntek? Te sem emlékszel, buli nap szombat, valami történt, vasárnap éjjel daloltam. Ringas lelkiisméletalom, ezt tök jó magam hallgatom. Múlnak az évek, kihagyom azt, amit mások megélnek. Ringas lelkiisméletalom, megint ezt dúdolgatom. Leszek-e még? Lehetek szép, csak magam adom. When you get older, plainer, saner, do you remember all the danger we came from?
Wishing I tender, no surrender, only for the day when no surrender years ago. And well, you know, smoke it if you got it, 'cause it's rolling down. All I ever wanted was you. Take a drink in heaven, 'cause it's gonna wide. Let's raise a glass or two to all the things I'm lost on you. Oh, oh, tell me I've been lost on you. Oh, threat if you could cut me loose. Oh, after everything I've lost on you, is I lost on you? Older, plainer, saner, do you remember all the danger we came from? Wish you like a tender, no surrender, only for the days of no surrender years ago. And well, you know, smoke it if you got it, 'cause it's falling down. All I ever wanted was you. Take a drink in heaven, doesn't know how. Let's raise a glass or two to all the things I lost on you. Oh, oh, tell me I've been lost on you. Oh, trust if you could cut me loose. Oh, after everything I lost on you, is that lost on you? Is that lost on you? Oh, everything I lost on you. Hölgyeim és uraim, kedves vendégeink, kedves fiatalok! Az elmúlt percekben Horváth Ábel Olivér és Szacskó Levente duóját hallhattuk. Levente fiatal korától kezdve énekel, rendszeres fellépője városi rendezvényeknek, emellett az Abonyi Bihari Ifjúsági Stúdió tagja 2018 óta. Ábel a Tiszaparti Gimnázium idén érettségizett tanulója, tehetséges énekes, versmondó, előadó és zenész, aki többféle hangszeren is játszik. 2 fiatalokból álló zenekarnak is aktív tagja, akikkel városi programokon rendszeresen fellép. Ábel fontos szereplője a mai ünnepségünknek, a későbbiekben még találkozhatunk vele, ennél többet nem árulhatok el, ahogy a tankcsapda mondta. Köszönjük műsorukat! Szeretettel és tisztelettel köszöntöm tehát Önöket 2021. évi Szolnokvárosi Ifjúsági Díjunk átadó ünnepségén. Engedjék meg, hogy rendezvényünk elején külön köszöntsem körünkben Kelemen Balást, Magyarország ENSZ ifjúsági küldöttét. Szalai Ferencet, Szolnok megyei jogú város polgármesterét. Hubai Imrét, a Jász-Nagykun-Szolnok megyei közgyűlés elnökét. Dr. Balogh Gyulát, a Szolnoki Járási Hivatal vezetőhelyettesét. Győrfi Mihályt, Szolnok megyei jogú város alpolgármesterét. Szolnok megyei jogú város képviselőit, a közgyűlés oktatási, kulturális és ifjúsági bizottságának megjelent tagjait, az intézményvezetőket, az egyházi és ifjúsági szervezetek képviselőit, pedagógusokat, diákokat és minden kedves vendégünket. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Az ENSZ közgyűlése 1999-ben augusztus 12-ét a Fiatalok Nemzetközi Napjának nevezte ki. Az ünnep célja, hogy a fiatalok is kapjanak egy olyan napot, amikor felhívhatják a figyelmet jogaikra, kötelességeikre, főleg a nehézségekre, amelyekkel a mindennapjaik során találkoznak. A fiatalok nagyon fontos szerepet töltenek be egy társadalomban, egy hajót alkotnak, amely fenntartja az időseket és az iskoláskorúakat.
A járványügyi veszélyhelyzet miatt 2021. március 15-én nem tudtuk átadni Szolnokváros ifjúsági díjait. Nagy örömünkre szolgál, hogy a Fiatalok Világnapján erre lehetőségünk nyílt. Ráadásul mai ünnepségünk helyszíne a Szifon, városunk legújabb ifjúsági közösségi tere, amely közel egy éve nyitotta meg kapuit az Abanovák Agóra Kulturális Központ közreműködésével. Tisztelettel köszöntöm még egyszer mai ünnepségünkön Kelemen Balást, Magyarország ENSZ ifjúsági küldöttét, és meg is ragadnám az alkalmat, hogy megköszönjem, hogy elfogadta meghívásunkat, és megkérjem arra, hogy ossza meg velünk gondolatait. Jobban látom a tisztelt egybegyűlteket. Hát szeretettel köszöntök mindenkit, és először is hadd köszönjem meg polgármester úrnak, hogy meghívott erre a mai napra. Nagyon jó itt lenni veletek, önökkel. Jó páratokkal már személyesen találkoztam régebről, és remélem, hogy a mai esemény során tudunk egy-két szót váltani. Hát be kell, hogy valljam, hogy én nem tudok sok hangszeren játszani, és verset se szeretnék szavalni. És középiskolában a verselemzés az nem a szívem csücske volt, azonban megpróbálnám a mai esemény címét egy kicsit elemezni. Mit is jelent az, hogy Fiatalok Nemzetközi Világnapja? Nagyon sokszor úgy érzem, hogy a legevidensebb dolgokat értjük félre egymás között. És ha van egy gyereknap, akkor miért van szükség egy Fiatalok Világnapjára is, hiszen majdnem ugyanaz a korosztály. Szóval megpróbálnám definiálni, hogy szerintem mit is jelent fiatalnak lenni. Hiszen számtalanszor hallottam azt a mondatot, hogy neked csak az a dolgod, hogy tanulj. És utána azt a mondatot, hogy azért segíthetnék egy kicsit a házi munkában is, úgyhogy néha egy kicsit nehéz definiálni fiatalként, hogy akkor nekünk mi is a szerepünk, azt leszámítva, hogy az iskolában ülünk. Hiszen egy korcsoport vagyunk, lehet ránk azt mondani, hogy tanulók vagyunk, statisztikát is lehet belőlünk gyártani, azonban fiatalnak lenni ennél sokkal több és sokkal fontosabb. Hiszen rá kell jönnünk arra, hogy kik vagyunk, kik szeretnénk lenni, milyen jövőt szeretnénk magunknak, és tenni is kell ezért a jövőért. Úgyhogy véleményem szerint fiatalnak lenni egy hosszú utazás, amikor is a gyermekkor áldott állapotából, amikor még mások vigyáznak ránk, és mások segítik az életünket. Ebből az állapotból el kell jutnunk addig, hogy mi is felnőttek váljunk önmagunkból, és ez egy rögös út, amit nagyon sokszor kudarcok, és nagyon sokszor kiváló bulik és alkalmak köveznek ki. Úgy gondolom, hogy a tiszaparti bulikuka egyébként egy nagyon jó és nagyon vicces szimbóluma ennek az egésznek, hiszen szeretnénk jól viselkedni, szeretnénk felnőttek lenni, de néha ez még nem megy, azonban mindig tudunk egy-egy megoldást találni arra, hogy mi is a szerepe a fiatalságunknak, és hogy tudunk mi is a társadalom egy fontos része lenni. A másik szó pedig az, hogy nemzetközi napja. Miért is van szükségünk arra, hogy a fiatalok a nemzetközi térbe ezen az augusztus 12-i napon 2000 óta mindig megjelenjenek? Jelenleg 1,2 milliárd fiatal él a Földön, aminek 90%-a fejlődő országokban élő fiatal. A napot arra hozta létre az ENSZ, hogy végig gondoljuk azt, hogy milyen kötelességeink vannak, mint fiatalok, milyen jogaink vannak, és mik azok a kihívások, amikkel szembe kell néznünk. Úgy gondolom, hogy az elmúlt másfél év nagyon szomorú valósága bemutatta azt, hogy ahhoz, hogy itt Szolnokon és ahhoz, hogy itt Magyarországon nekünk jó legyen, ahhoz a nemzetközi térben is egy olyan jövőképre van szükségünk, ami fenntartható, és minden állampolgár és minden személy számára egy prosperáló jövőt hoz. Úgyhogy ezért van szükség nemzetközi napra. Sajnos nem kell messze menni, ha belegondolunk abba, hogy a kárpátaljai magyar fiatalok például nem tudnak az anyanyelvükön tanulni, és ez globálisan egyébként egy még szomorúbb tendenciát von maga után. Tudom, hogy fiatalként nagyon sokszor divatos így kicsit kritizálni azt, ami körülvesz minket. Azonban egy kicsit irigyen is állok itt, ugyanis nem olyan rég voltam én is középiskolás, most 26 évet töltöttem el májusba, de akkor még nem voltak városi diákönkormányzatok, nem volt országos diáktanács, és nem voltak hasonló közösségi terek, mint a Szifon. Úgyhogy úgy hiszem, hogy jó irányba haladunk, és nagyon sokat fejlődött az ifjúsági szféra, és ehhez elengedhetetlen az, hogy ne csak mi fiatalok akarjuk, hanem megkapjuk a kellő segítséget az idősebbektől. Ez egy másik dolog, amit fiatalként nehéz elismerni, hogy igen, önállóságra vágyunk, és szeretnénk tényleg önálló személyek lenni, de azért néha be kell vallani, hogy együttműködés nélkül nem megy. Úgyhogy itt tényleg szeretném megköszönni a közösségi tér szervezőinek és az önkormányzatnak, valamint minden egyes szereplőinek, aki ezt a Szifon közösségi teret is létrehozta, illetve nagyon jó, hogy egy ilyen ifjúsági díjjal megköszönjük a ti munkátokat.
Egy bölcs barátom azt szokta mondani, hogy a társadalom olyan, mint a kenyér. És habár nem vagyok pék, de annyit én is tudok, hogy nagyon-nagyon sok önálló kis lisztszemből áll össze a kenyér. És ahhoz, hogy egy társadalmat alkossunk, ahhoz, hogy egy közösséget alkossunk, szüksége van a kenyérnek az élesztőre, a vízre, egy kis cukorra és sóra, és szükség van arra is, hogy a kemence hője megkeményítse ezt. Úgy gondolom, hogy az ilyen közösségi terek és az ilyen alkalmak, valamint a díjazottak és a többi fiatal munkája az, ami igazából összekovácsolja a közösségeket. Emiatt lesz jobb hely Szolnok, Magyarország és az egész világ is, úgyhogy nagyon szeretném megköszönni még egyszer a fiataloknak a munkáját, és sok lelkesedést és sok sikert kívánok nektek a továbbiakban is, hiszen elengedhetetlen az, amit ti csináltok. Nem csak önmagatoknak szerveztek programokat, és nem csak a saját életeteket teszitek jobbá azáltal, amit most itt az önkéntesség és a programszervezés közben megtanultok, hanem egy egész városét és egy egész generáció jövőjét és jelenét is szolgáljátok ezzel, úgyhogy én ezt nagyon szeretettel köszönöm nektek, illetve sok sikert kívánok a továbbiakban is hozzá, hogyha bármit tudok segíteni, akkor pedig az interneten valószínűleg megtaláltok, és nagyon sok szeretettel állok rendelkezésetekre. Köszönöm szépen! Köszönjük szépen, és felkérem Szalai Ferenc polgármester urat, hogy ő is ossza meg velünk köszöntő szavait. Tisztelt jelenlévő kedves fiatalok, kedves szülők, hozzátartozók, Balázs, nagyon szépen köszönjük, amit mondtál. És hogyha az ember ilyen köszöntőket hall, ilyen szólást hall, akkor azt kell, hogy mondja, hogy tény és való, hogy a mai fiatalság rendkívül képzett, nagyon-nagyon komoly, és tudja, hogy merre szeretne menni a világban. Ez a díjátadás is egy hasonló gondolatot fogalmaz meg. Szolnok városában az a 3 fiatalember, aki a közösségek szerint a legtöbbet tette le a város asztalára, egészen biztos, hogy tudja, hogy mit szeretne, tudja, hogy merre indul el, és tudja, hogy igazából mit kell tenni azért a közösségért, amiből kinőtt. Van körünkben még egy polgármester, Oláh Csenge, aki a fényképezőgépen mögé most tippeg elbújt. Ő volt az előző diákpolgármestere Szolnok városának. Egy tapssal köszöntsük őt is, mert egy jó 2 éves munkája. Többek közt az is, hogy ez a Szifon nevű létesítmény itt van, és hogyha előbb Balázs megköszönte a Szifon létét, akkor én Csengének köszönöm, hogy az ő polgármestersége időszakában született ez az intézmény. Ha pedig benn majd megnézzük a falat, azt meg ő festette. Az meg egy különlegesen szép valami. Háló Dániel, aki a jelenlegi diákpolgármester, rajtam keresztül szeretné önöket köszönteni, ő a kistestvére betegsége miatt nem tud itt lenni közöttünk. Viszont, hogyha a diákpolgármesterekről van szó, akkor innen vissza lehet vezetni, hogy mi minden működik, az ifjúsági szervezetek, támadó jellegű ifjúsági szervezetek is vannak itt mögöttem egy plakáttal, hiszen a diákpolgármesterek mögött van egy diákközgyűlés. A diákközgyűlés évente ülésezik, és a diákközgyűlésnek vannak különféle bizottságai, mely bizottságok a környezetvédelemtől a városüzemeltetésen keresztül rengeteg programba vesznek részt, és a diákközgyűléseken nem kevés olyan gondolat hangzik el, ami utána a megvalósítás útjára is tud lépni. Újból mondom a Szifont, de hogyha a városban nem kevés helyen jelenlévő street workout pályákra gondolunk, igazából ezek az utcai erősítő pályák azért jöttek létre, mert a gyerekek kérték, hogy legyen meg, és ez mindenkinek mennyire jó lehet, de hasonlóképpen az utcai kosárlabdapályák is a fiatalok ötlete alapján valósult meg. Persze vannak kellőképpen vad ötletek is, amelyek valószínűleg tartom, hogy csak az idősebbeknek vadak, a fiataloknak teljesen jók. Nekem a legjobban tetsző az volt, hogy a városban lévő összes szemetes kukát fessük különféle színekre, attól függ, hogy melyik utcában van, írjuk is rá az utcanevét, különféle gyönyörű dizájnt kapjanak a kukák. Aztán az ember ezt végig gondolta, hogy hát az Isten tudja hány ezer, de 4000 biztos van a kukák száma Szolnok városában. Na, ha ennek nekiálltunk volna, még mindig festenénk a kukákat, valószínűleg tartom, de ötletként azt gondolom, hogy ez is jó. És ez jelzi a kreativitást.
És a mai világban nem keveset szokott szólni az idősebb korosztály mindig, hogy bezzeg a mi korunkban. Bezzeg a mostani fiatalok korában viszont, hasonlóképpen egyébként, mint az idősebbek korában, az idősebbek sokszor nem tudják elképzelni, hogy a fiatalok igazából pontosan merre szeretnének menni. De abban egészen biztos vagyok, hogy ha van gyermektanács, van diáktanács, van diákközgyűlés az iskolákban, megvannak a különféle szerveződések, és azok beszélnek egymással, akkor az idősebbek pontosan tudják, hogy amit Balázs mondott, hol kell segíteni, hol várják el a segítséget, és hol gondolják a fiatalokhoz, hagyjuk őket békén. Mert nyilván ilyen is van, hogy saját magukat megvalósítandó, az nem baj, hogyha egy ember elindul egy úton, aztán beleveri a fejét a falba, vérzik az orra, de rájön arra, hogy nem megy neki még egyszer. Ha állandóan segítünk, és állandóan az van, hogy majd mindig pátyolgatjuk, abból sose lesz jó. És az idősebbeknek mondom, tessenek végig gondolni, hogy mennyi minden van olyan, és hányszor követjük el a hibát, hogy a gyerekeinket mondjuk nem vesszük rá arra, hogy mosogassanak otthon, beágyazzanak, lemenjenek bevásárolni, nehogy Isten a házi munkában még egy kicsit többet segítenek, mert szegény gyerek pihenjen. Mert valami hihetetlen, amit az iskolában elvárnak tőlük. Hát nem így van. Én azt gondolom, hogy felnőtt jó néhány generáció, aki akár még a tyúkot is megetette, nehogy Isten a tehenek alól is kiszedte, ami ott alattuk volt, és mellette élt, egyetemet végzett, aztán kutató professzorrá vált. Tehát biztos vagyok benne, hogy nekünk felnőtteknek meg kell találni azt a helyes utat, a helyes arányt és mennyiséget, amiben a gyerekekre rábízzuk a saját jövőjük alakítását, és csak annyit segítünk benne, amiben ők azt érzik, hogy ők valósítják meg saját maguk elképzeléseit. Tessenek belegondolni, milyen egyszerű dolog az, mindenki megkapna a lakását, az autóját, a munkahelyét. Hát nem lenne miért harcolni. Nem lenne miért igazából aztán menni előre. Biztos tetszenek érteni, hogy miért mondom. Na azért mondom, mert azok a fiatal emberek, azok az emberek, akiknek a célját elvesszük, az életet célját elvesszük, annak aztán nem lesz mit megvalósítani magukban. Én Szolnokon azt látom, hogy a gyerekek 99,5%-a teljesen tökéletesen éli az életét. Persze benne vannak a bulik, benne vannak a Tiszaparton, a Gyaloghíd lábánál történő határtalanságok, aminek vasárnap reggel az eredménye egy igen komoly mennyiségű hulladék, hogy finoman fejezzem ki magam, de azt hiszem, hogy ezt is tapasztalni kell, tudni kell, látni kell, hogy az élet az úgy jó, hogyha minél többet együtt vagyunk, minél többet együtt töltünk belőle. Iskolában, óvodában, bölcsődében, aztán az egyetemeken, és megmaradnak ezek a kapcsolatok. Én mondhatom a saját korosztályomról, hogy a legkomolyabb barátságok a középiskolából, az egyetemről, és hát itt a fiataloknak ez most már nem adatik meg, a hadseregből maradtak meg. A hadseregből különösen, amikor az embernek olyan élményeket kellett átélni a másikkal, amelyek egy életre meghatározták, hogy igazából ki az igazi barát. Amikor őrségbe kellett menni, amikor helyt kellett állni, nehogy Isten a hazavédelmében is. Annak idején a sorkatonaság azért szólt erről is. Most ez nincs. De egészen biztos, hogy a mostani fiatalok lelkében is ott van a haza, a nemzet, a magyarság. A magyarság tudat, a haza szeretete és a nemzet ereje, ami minket itt tart Európában ilyen erősen, ahol vagyunk. Persze ez a mai Európa nem feltétlen szereti azt, hogy ma Magyarország képviseli saját magát, a saját nemzetét, a saját hitét, a saját nyelvét, de biztos vagyok benne, hogy nagyon fontos az, hogy az erő az látszódjon, hogy egy nemzetnek ereje van, és tudja azt, hogy mit szeretne. És ezt az erőt, ezt kizárólag úgy lehet hosszú távon értelmezni, hogyha a fiatal generáció is beleáll ebbe az erőbe, és mutatja azt, hogy ő honnan indult és hova szeretne eljutni. Én azt látom Szolnokon, a gyerekeink a középiskolából jelentős részben felsőoktatási intézményre kerülnek. Aki szakmát tanult és nem akar elmenni a felsőoktatásba, az megtalálja a helyét a munkavilágában. Rengeteg hely van, rengeteg munkahely van. Itt mögöttem, ami majdnem rám borult plakát mutatja, hogy a Szolnok Hazavár program is itt van a városban, ami arról szól, hogy aki vissza akar jönni, annak segíteni is tud a város, és azt gondolom, hogy ez egy komoly felelősség, hogy visszajöjjön a kreatív, alkotókész, magasan kvalifikált fiatalság. Egy ilyen díjátadásnál az ember mindig elgondolkodik, hogy melyik díj a legfontosabb díj. Hát mindenkinek az a legfontosabb díj, amit ő kap, valószínűleg tartom, de hogyha egy város szintjén nézzük meg, akkor természetesen nagyon fontos a díszpolgári cím, az Ezüst Pelikán díj,
Nagyon fontos a pedagógiai díj, a kulturális díj, a sportdíj és sok minden más. De hogyha a fiatalok díjazását nézzük meg, akkor ez azt jelenti, hogy az első lépcső ahhoz, hogy megmutassuk magunkat a városnak. Azt tudjuk mondani, hogy mi hárman kicsit kijebb vagyunk emelve a többinél, és azt üzenjük, hogy a teljesítményünkre figyel egy város, figyel egy nagyobb közösség, figyel az a család, aminek része vagyunk 16-17-18 évesen is már, és elismeri ezt a munkát. No, ma ez fog történni. Ez fog történni az Ifjúság Világnapján. Szolnokváros szeretné díjazni a legjobbjait, azt a 3 fiatalembert, akit egyébként közönség vagy közösségi felterjesztésből választott ki a város, a hivatal és a városi testület. Én kívánom mindenkinek, hogy az élete jó irányba haladjon, a fiataloknak, az idősebbeknek, hogy nyugodtan éljék az életüket, segítsék a fiatalokat. És 2 mondatot erről a mai pandémiás világról. Senki ne higgye el, hogy vége van. Senki ne higgye el, hogy ez a vírus ez elment innen közülünk. Minden jelzés arról szól, hogy visszajön, minden jelzés arra utal, hogy csak az oltás a megoldás arra, hogy egészségben túléljük ezt a támadást. Javaslom mindenkinek, a fiataloknak különösen, hogy augusztus 30-31, szeptember 1-2 használják ki ezt a 4 napot, és mindenki, aki csak tudja, adassa be magának a védőoltást. Ez véd. Magyarország bizonyította, hogy ez a közel 6 millió oltással bíró ember, a majdnem teljes átoltottság segít abban, hogy egy ország jól kezelje a járványt. Ne féljenek tőle. Ne féljenek tőle. Egészen biztos vagyok benne, hogy az idősebb korosztály bizonyítani tudja. Annyi védőoltást kaptunk, hogy nem is tudjuk, hogy mennyit. Egyébként senki nem gondolkodott annyit a védőoltáson, mint most ezen. De ne higgyenek a hergelőknek, ne higgyenek azoknak, akik próbálják lebeszélni önöket, vagy bárkit arról, hogy nem kell az oltás. Igenis kell. Figyeljenek rá, mert mindent mondhatok én innen a színpadról, de egy dolog nagyon fontos. Az életben, ha van egészség, akkor minden van. Ha egészség nincs, akkor meg semmi nincs. Ezt tessenek úgy jól elraktározni. Köszönöm, hogy itt vannak, köszönöm a figyelmet. Balázs, köszönöm, hogy megtiszteltél minket. Szolnok városa pedig akkor folytatja az ünnepséget, és most átadjuk a díjakat. Köszönöm, hogy meghallgattak. Köszönöm szépen tisztelettel polgármester úrnak. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves fiatalok! A járványügyi helyzet miatt tavasszal nem tudtuk átadni Szolnokváros ifjúsági díjait, így a következő percekben a 2021. évi díjazottakat köszöntjük tehát. Felkérem Kelemen Balást, Magyarország ENSZ ifjúsági küldöttét, és Szalai Ferenc polgármester urat, hogy fáradjanak vissza a színpadra hozzánk. 2009. májusában a Szolnokvárosi Diákok Tanácsa kezdeményezésére Szolnok megyei jogú város közgyűlése a város ifjúsági életében tevékenykedők iránt érzett tisztelete és megbecsülése jeléül Szolnokváros ifjúsági díja kitüntetést alapított azok részére, akik a város ifjúsági korosztálya körében kiemelkedő közösségépítő tevékenységet folytatnak. Idén 12-szer adhatjuk át a Szolnokváros ifjúsági díjat. A kitüntetés oklevélből és Révi Norbert szobrászművész által fiatalok terve alapján készített kis plastikából áll. Most pedig következzenek tehát a mai nap díjazottai. Első kitüntetésben részesülő diákunk jelenleg a Tiszaparti Római Katolikus Általános Iskola és Gimnázium végzős tanulója. Az első tanítási naptól kezdve aktív részese az osztályközösségnek és az iskolai életnek egyaránt. Tehetséges énekes, versmondó, előadó és zenész, aki több hangszeren is játszik. Egyéni képességeit, tudását és tehetségét mindig szívesen állítja a különböző közösségek szolgálatába. Legyen az osztály rendezvénye, hivatalos iskolai megemlékezés, városi ünnepség, megyei szintű program, vagy éppen egy országos felkérés. Sokszínűségére jellemző, hogy 2 fiatalokból álló zenekarnak is aktív tagja, akikkel városi programokon is rendszeresen fellép. Fontos számára, hogy a színészi képességeivel és tudásával szolgálhassa szűkebb és tágabb környezete színvonalas kulturális rendezvényeit. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Szolnokváros ifjúsági díja kitüntetést kap Horváth Ábel Olivér.
Második díjazottunk a Varga Katalin Gimnázium 12. C osztályos tanulója. Az általános iskolás évei óta a diák önkormányzat tagja, középiskolában a Szolnokvárosi Diákok Tanácsa tagja lett. Szívén viseli a karitatív megmozdulásokat, többször részt vett a Házhoz visszük a szeretetet önkormányzat programban, karszalagot osztott a Senkit ne hagyj hátra akció keretében, a diáktanács tagjaival plüss állatokat vitt a Hetényi Géza Kórház gyermekosztályán fekvő kisbetegeknek, és felolvasott a Kán Károly úti idősek otthonában, valamint több szolnoki rendezvényen önkéntes munkát is ellátott. Kiemelkedő közösségi munkája mellett kiválóan tanul, magatartása, szorgalma példamutató, mindig kitartóan küzd céljai eléréséért. Szolnokváros ifjúsági díja kitüntetést kap Nagy Dorina Kata. A harmadik díjazottunk a Magiszter Középiskola Fényes Adolf szolnoki tagintézményének érettségi előtt álló diákja. Az elmúlt évek során nem csak az iskolai diák önkormányzat elnökeként tevékenykedett, de a megyei fiatalok képviseletében az országos diákparlamentben is részt vett, valamint a tavalyi tanévben a Szolnokvárosi Diákok Tanácsa alelnökeként, idén pedig elnökeként vállalt aktív szerepet Szolnok ifjúsági életében. A legutóbbi diákközgyűlésen a Kulturális és Művelődési Bizottság elnökeként vett részt, ötleteiből programokat, közösségi kezdeményezéseket, önkéntes feladatvállalásokat hozott részre diák társai segítségével. Megbízható, empatikus és céltudatos fiatal. Az igazi örömet a közösségi létezés nyújtja számára. Hölgyeim és uraim, Szolnokváros ifjúsági díja kitüntetést kap Pakai Patrícia. Hölgyeim és uraim, gratulálok magam és a díjazottoknak, polgármester úrnak és az ENSZ ifjúsági küldöttének, valamint díjazottainknak. Köszönjük szépen, hogy itt voltak velünk a színpadon. Kérlek, fáradjatok le, de ne menjetek messzire, mert hogy folytatódik a program. Kedves hölgyeim és uraim, ünnepi műsorunk hivatalos része legalábbis ezzel véget ért. Engedjék meg, hogy díjazottjainknak még egyszer szívből gratuláljunk, és köszönjük valamennyi megjelent részvételét. Most pedig Szolnok megyei jogú város önkormányzata nevében sok szeretettel invitálom Önöket egy pohár köszöntőre, szigorúan alkoholmentes pezsgővel, és egy állófogadásra ide a szifonba. Pohár köszöntőt mond Horváth Ábel Olivér, mai egyik díjazottunk. Elsőként azt szeretném elmondani, hogy nem vagyok egy gyakorlott pohárköszöntő mondó. Tehát talán ez az első alkalom, hogy így kiállhatok emberek elé, és pohárral a kezemben ezt elmondhatom, de megteszek mindent az ügy érdekében, hiszen ezzel próbálok foglalkozni. Legelőször szerintem azt szeretném elmondani, hogy egy hosszabb időszakot zártunk le, így mi hárman szeretnénk így a hármunk nevébe beszélni, hogy ne csak így az én gondolataim fogalmazódjanak meg. Hát a fiatal éveinket töltöttük itt Szolnokon, és még lehet töltjük is, meglátjuk, hogy visz minket tovább az élet. És ennek az időszaknak a koronájaként kaptuk ezt a díjat, amit így nem is vártunk. Legalábbis a magam nevében szeretnék beszélni, hogy egy olyan villámcsapásként ért engem, amikor ezt a díjat megneveztek, hogy én kapom, hogy egy csomó dologra vissza kellett gondolnom, hogy mit is tettem, és mi történt velem itt Szolnokon, amiért hálás lehetek, mert mégiscsak sok mindent kaptunk itt Szolnokon, mi fiatalok, hogy itt állhassak, és lehetőségünk legyen arra, hogy igenis kitűnjünk a többiek közül. Minket, akik így díjazottak vagyunk, vagy egy kicsit jobban szem előtt vagyunk, sok, ilyen gújnév bánthat, hogy beképzeltek akarunk lenni, vagy jobban ki akarunk tűnni a többiek közül. És ezt szeretném inkább hálával elutasítani, hogy egy olyan időszakot zártunk le, hogy soha nem éreztem azt, hogy nagyra vágynánk, vagy ezekkel a tettekkel, amikkel itt felsoroltak a két másik díjazottnál, amik én is leemelem a kalapomat, amiket ők tettek. És elképesztő érzés az, hogy ezt egy önzetlen tettként tesszük, vagy én most nem is tudok zenéssel ezt mondani, most egy ilyen díjjal meghálálják nekünk. Szolnok nagyon sok lehetőséget nyújtott nekünk, hogy
számos helyen megmutassuk magunkat, mint fiatal, hogy ne vesszünk el, akár ahogy itt hallhattuk a Tiszaparton egy dorbészolásban. Nehéz így megmaradni, viszont kapunk rá lehetőséget, hogy ez megtörténjen, és a legszebb az egészben, hogy itt állhatunk, és nem gondoltam volna soha, hogy ezzel az időszakkal én eljuthatok idáig, hogy most itt nézzenek önök engem, és én egy pohárral a kezemben köszönetet mondjak mind Szolnok városnak, és mind önöknek, hogy itt állhatok. Úgyhogy nagyon szépen szeretném megköszönni, és a másik két díjazott nevében is egészségére mindenkinek. Köszönjük szépen!